lehetőségekről is, és mint polgármester tapasztalhatja, sokan várnak a fogadórára, így most én át szeretnék térni a fogadórán megjelent ügyfelek ügyeinek az intézésére, és polgármester úr, ha gondolja, akkor mondjál, hogy miről beszéltünk. Igen, hát nagyon sok témát érintettünk, a városban folyamatban lévő fejlesztéseket is áttárgyaltuk, azokat a fejlesztési javaslatokat is elmondtam, amihez szeretném a képviselő támogatását kérni. Az együttműködés volt az legfontosabb téma számomra. Megállapodtunk abban, hogy képviselő úr szorgalmazni fogja a saját részéről, mint választókerületi elnök, hogy a helyi képviselőkkel a közgyűlés előtt üljünk le zárt körben, és beszéljük át a napirendi pontokat, hogy legalább a napirendi pontokban valamiféle egyességre jussunk, hogy nyilván ezzel le tudjuk rövidíteni a közgyűlés talán feleslegesen is hosszú vitáit. Én ezt magam részéről maximálisan támogatom, ezt a javaslatot, megköszönöm képviselő úrnak ezt a javaslatát. Egy másik javaslat, amit szintén meg fogok fogadni, az pedig az, hogy írásban rögzítjük azokat a javaslatokat, amiket én magam is szeretnék betenni a város stratégiai fejlesztési tervei közé. A meglévő stratégiai terveket fogjuk ezáltal aktualizálni, és természetesen ebben a munkában a képviselő javaslatára, illetve a Fidesz-KDNP képviselőinek a javaslatén is nyitottak leszünk. Így van, és abban is megállapodtunk, hogy a jövőben a találkozást nem bonyolítjuk ennyire, állok a polgármester úr rendelkezésére az önök jelenlétés kísérete nélkül is. A telefonszám cserére egy sor kerül. Van-e kérdésük? Én polgármester úrhoz lennék. Polgármester, igaz-e, hogy veszélyben vannak a vásárhelyi beruházások? Van-e elegendő pénz rá, vagy nincs? Nincsenek veszélyben a vásárhelyi beruházások. Képviselő úr, aki ennek a választó kerületnek az országgyűlési képviselője, ugyanúgy, mint jó magam, azon dolgozunk, hogy ez a város töretlenül fejlődjön tovább. Új fejlesztési javaslatok és tervek is vannak, a meglévőeket pedig mindketten támogatni fogjuk, hogy határidőre megvalósuljanak. Polgármester úr, tartja még a kapcsolatot az ellenzéki pártokkal, akik ugye itt a választási kampányban segítették, ha igen, milyen tanácsokat kap tőlük? Most a kérdés ugye vonatkozhat a helyi pártokra is, természetesen munkakapcsolatban vagyunk a helyi képviselőkkel, mind a Jobbik, mind az MSZP részéről. Az országos politikában én április 8-a óta abszolút nem vagyok aktív, Hódműzővásárhellyel foglalkozom. Én találkozok országos politikusokkal, nem csak képviselő úrral, hanem más pártok országos képviselőivel. Jövő héten egy baráti szíves látogatásra fogok átmenni Makóra. Tehát úgy, ahogy Szentesen is Szegeden jártam, ugyanúgy Makóra is el fogok látogatni. Nagyon fontos a jó szomszédi viszonyápolása, minden szomszédtelepüléssel, ugye megyén belül ez meg is fog valósulni, pártállástól függetlenül. Országos politikában ugyanígy, én találkoztam már fideszes politikussal, találkoztam már ellenzéki politikussal, mondjuk a hadházi Ákosú személyében. Tehát vannak természetesen élő kapcsolatok, más polgármesterekkel is tartom a kapcsolatot, itt elsősorban a siófoki kollégára kell gondolni, de ugyanúgy Molnár Áronra például. Aljön, az ő tanácsaikat kikérem, ugyanúgy, ahogy nagyon hálás vagyok képviselő tanácsaért is. Kitartott? Fontos adok a lemondásomat. Képviselő úgy szintén úgy nyilatkozott a mai napon. Én sem fontolhatom a lemondásomat, már a jelentősége a jelenlegi megbeszélés. Tehát jövőre lesz egy választás, természetesen ott lesz megkérdezés. A Fidesz helyi csoportja nem kezdeményezi a képviselőtestület feloszlatását. A képviselőtestületnek azt tanácsolom politikai pártállástól függetlenül, hogy próbáljanak egymással szót érteni és a város érdekében dolgozni. Nekünk Hódmezővásárhely az első, és az a kötelességünk, hogy Hódmezővásárhely életét segítsük és az itt élő emberek számára jobb körülményeket teremtsünk. Ez a célkitűzésünk, és azt fogom javasolni a képviselőtestületben dolgozó összes politikai erőnek, hogy találják meg egymással az együttműködés különböző formáit, és értsenek egymással szót. Ezt javasoltam a polgármester úrnak, és ennyi tanácsot tudtam már adni, de ez is nagyon drága tanács volt, úgyhogy egy napra egy tanács elég, aztán meglátjuk a teremtése. Ebben van teendője nyilván polgármester úrnak is, van a fideszes képviselőcsoportnak, vagy a helyi Fidesznek is teendője. Én azon leszek, hogy az együttműködés lehetőségét is normálisan ki tudjuk alakítani, és a 2019-es választási kampány az nem most folytatódjék, hanem majd 2019 őszén menjen végbe, és a városnak úgy gondolom, hogy nyugalomra, megbékélésre és a megosztottság csökkentésére van szükség, azzal együtt, hogy számos kérdésben nem értünk egyet, de próbáltunk ma azokról beszélni, amiben egyetértettünk.